értelemszerűen a valódi főapátság tulajdonában van továbbra is, tehát a rend tulajdonában. Erre nem terjed ki az MNB-nek a vételi szándéka, nem is terjedhet ki. Ennek a rendháznak a működtetésére az elsődleges terv, hogy szálláshelyek létesüljenek benne. Tudnék, a Kraft Magvairól majd a végén szeretnék kicsit bővebben szólni. A Kraft Magva az elsősorban egy hivatalosan úgy nevezik az illető szervezetet, hogy felsőfokú interdisziplináris tanulmányok központja. Egy olyan szervezet, amely, és ettől kapta a sajtóban a mini Oxford tervezést a program, tehát egy olyan szervezet, amely különféle tudományterületek legkiválóbbjait hozza külszegre, és nem csak ők érkeznek, hanem érkeznek velük adott esetben a hallgatói munkatársai. Tehát amikor gondolkozunk a programon és annak megvalósításán és az épületek hasznosításán, akkor ezt alapvetően figyelembe kell vennünk. Így akkor visszatérvén a Bencés Rendházhoz, tehát a Bencés Rendház legelső sorban szálláshelyként funkcionálna a felújítása során. Itt a felújítás az, amit a program finanszírozni tud. A működtetése a rendháznak, illetve ennek a bizonyos szálláshelynek, ez pedig a döntéshozók javaslata szerint konzorciális formában történnek.